Beváltották a hozzájuk fűzött reményeket a Magyar Honvédség Airbus A319 típusú repülőgépei. A többcélú közepes csapatszállítók immár 2 éve teljesítenek szolgálatot a Szentgyörgyi Dezső repülőbázison, ahol nem csak repültetésükről, de üzemeltetésükről, karbantartásukról is gondoskodnak a kecskeméti katonák. Ötvös Lajos őrnagy szerint egy nagyon megbízható repülőgép típus mutatkozott be az elmúlt időszakban. Összességében véve nagyon pozitívak a tapasztalataink. 2018 év elején érkeztek meg a repülőgépek. Elmondható róla, hogy nagyon kevés meghibásodással üzemelnek. A repülőgépek üzemben tartásáért egy 32 fős csoport felel. Ennek egyik felét a Falcon, másik felét pedig az Airbus gépekre készítették fel. Igyekeztünk úgy megosztani a csapatot, hogy mind a 2 csapatba kerüljenek idősebb, tapasztalt repülőműszakiak és fiatalok is, akik a szakmát most kezdték el tanulni. Ez egy jó bevált metodikának volt mondható. A fiatalok azok hozták magukkal a gyors számítógépes ismereteiket, nagyon gyorsan rá tudtak pörögni ezekre a dolgokra, az idősebbek meg a tapasztalatukat, és ez egy elég kellemes végeredményt adott. Az új típussal új gondolkodásmód és egy jelentős szemléletváltás is érkezett a repülőbázisra. Csak néhány összehasonlítás, ami szerintem nagyon fontos, hogy az AN-26-os az orosz repülőgép, de magyar nyelvű dokumentumokkal vagyunk ellátva. Gyakorlatilag anyanyelven lehet a repülőgépet megtanulni és üzemeltetni. Hát ezen a repülőgépen minden angol, maga a tanfolyam is angol nyelven zajlott. Ugyanez a gondolkodásmód is, amit már említettem, hogy itt egyedül hajtja végre az adott szakember a feladatát, az előkészítést. Hatalmas gyári segítség van ugyan mögötte, az elektronikus dokumentációs rendszer nagyon sok támpontot ad, ugyanúgy leírja, hogy mit kell végrehajtani, ha valami meghibásodás van, akkor a javítást a hibaanalizálásnál nagyon jól vezeti az emberek kezét. Ennek ellenére meg kell tanulni, hogy egyedül is döntéseket kell tudni hozni dokumentáció alapján, és egyedül is meg kell tudni a problémát oldani, ha erre szükség van.